Mikor már öregszel? Sok kellékkel, de most ezeket eltesszük. Nagyon sok szeretettel köszöntelek titeket. Ez a legfontosabb, hogy Isten egy csodálatos Isten, ő szeret titeket, és meg akarja osztani a szívét a mai napon is velünk. Ez van benne, hogy az a szeretet, ami benne van, az megosztódjon. Ő ezért teremtett meg, és ezért akar újjászülni, hogy semmi ne legyen gátja ennek a kapcsolatnak, hogy igazi közösségben legyünk velünk. Te is ezt akarod, hogyha van gyermeked, hogy tudjál azonos nyelven vele beszélni, tudjál vele kommunikálni, tudjál minél többet közösségben lenni vele, legyen egy jó hangulat, úgy szoktuk mondani, legyen egy jó légkör, érezzük jól magunkat egymással, tudjuk valóban a szívünket is megosztani, ne csak felületes dolgokról beszéljünk, hogy fú, de meleg van, hanem sokkal mélyebben. Isten is ezt akarja, ki akarja fejezni az ő szívének a mély dobbanását, amit ő kifejezett, csak nem biztos, hogy mi át tudtuk venni. A legnagyobb dobbanása és a legkifejezőbb ott volt a kereszten, amikor Krisztusnak a szíve megdobbant, utolsó dobbant, és csendben volt egy időre, azért, hogy mi a mai napon megtapasztalhassuk azt, hogy Isten megbocsátja a bűneinket, hogy megszabadít a megkötözöttségeinktől, hogy a fájdalmainkat elveszi egy mozdulattal, meg tudja ezt tenni, meg tud vigasztalni, számunkra vigasztalhatatlannak tűnő élethelyzetekbe be tud avatkozni. Ezért Krisztus véghez vitte a mi megváltásunkat. Mi ezért vagyunk itt, hogy neki tiszteletet tegyük, és a mai napon is átvegyünk valamit az ő szíve mozgásából, dobbanásából, szeretetéből, és ha egy cseppet sikerült átvegyünk abból a szeretetből, nem bírjuk magunkba tartani, mert kirobban belőlünk. Annyira jó megtapasztalni az ő jelenlétét, az ő szeretetét. És ez a szívemnek a vágya, hogy ez itt és most megtörténjen. Ez a lényege annak, hogy eljövünk egy istentiszteleti alkalomra. Nem csak az, hogy hú, szépen énekeltek, vagy csúnyán mondtak valami jót, vagy nem annyira jót, hanem az, hogy egy valóságos közösség meg tudjon erősödni, vagy ki tudjon alakulni az élő Istennel. Ez egy hatalmas dolog, ez egy csodálatos dolog, hogy Isten ezt nyújtja a mai napon is a számunkra. Döbbenetes, hogy egy ilyen régi könyvön keresztül tud ő beszélni, meg tudja eleveníteni ezeket a szavakat. Nála nem avul el semmi, mert az, amit ő kimondott, az most is úgy van, sok ezer évvel ezelőtt is úgy volt, sok ezer év múlva is úgy lesz, és a mennybe is úgy lesz. Ő nem fog változtatni, és nem fogja elmismásolni a dolgokat, hanem amit kimondott, abba erő van, abba határozottság van, az változatlan, és annak olyan ereje van, hogy a mai napon is bármilyen életkörülmény van, érvényessé teszi Istennek a szelleme az ő beszédét, és kívánom kihirdetni nektek és magamnak is az ő igéjét. Zsidókhoz írt levél 3. részből, nem egymás után 7-es, 13-as és 15-ös versek. Azért, amint a Szentlélek is mondja, ha az ő szavát halljátok, ne keményítsétek meg a szíveteket, mint az elkeseredéskor, a kísértés napján a pusztában, hanem intsétek egymást minden nap, amíg tart a ma, hogy egyikötök se keményedjék meg a bűn családsága által. A mondás szerint, ma, ha az ő szavát halljátok, ne keményítsétek meg a szíveteket, mint az elkeseredéskor. És a 2. Korintusi levél 6. rész 2. verse, a kegyelem idején meghallgattalak, az üdvösség napján megsegítettelek. Íme most van a kegyelem ideje, íme most van az üdvösség napja. Nem egyszer majd, vagy nem egyszer régen, hanem most. Istennek ez a szava, és a mi szótárunkban nem lehet más szó. Nekünk nem adatott más, mint a ma, mint a most. Mi emberek vagyunk, itt a létünk múlandó, de tudjuk, hogy ha Istennel élő közösségben vagyunk, akkor örök életünk van, és mindenkor vele leszünk. De nekünk a mát adta ajándékban. Neked is adott ajándékot Isten, a mát a mostad. És te döntöd el, és én döntöm el, hogy mit kezdek ezzel az ajándékkal. Hogy használom a mostani pillanatomat. Hogy engedek-e az ellenségnek, hogy ó, ráérsz te majd, és akkor jön a szöveg, hogy mert nagyon fiatal vagy, mert nagyon kezdő vagy, mert te még nem tudod, majd aztán később, vagy neked már lejárt, te a múltban nem hoztál jó döntéseket, neked már annyi, és a tegnapra utal, hogy mennyi minden történt, és akkor kellett volna,
és Isten pedig felrobbantja ezt az ő szelleme és az ő beszéde által. Ne a te tegnapon merengél, és ne a holnapba tologassad a fontos dolgaidat, hanem itt van a mád, itt van a mostad, ragad meg Isten kegyelméből, Istennek a szeretetével együtt, és használd ki ezt az időt. Mert ma van a kegyelemnek a napja, ma van az üdvösségnek az ideje, ma vedd át az üdvösségedet, és az nem egy jegy, nem egy belépő, hogy majd a mennybe remélem, hogy nekem is lesz egy olyan kis cédulám, amivel megjelenek, hogy hát én ezt már egyszer kifizettem, vagy kértem ezért, adtam pénzt, vagy bármit, hanem egyszerűen a mai napon az üdvösséget Isten a te szívedbe el akarja küldeni az ő szelleme és beszéde által, hogy abban az állapotban, amiben vagy, lehet, hogy megkötözöttség, lehet, hogy keserűség, lehet, hogy fájdalom, lehet, hogy életuntság, azt se tudod, mit kezdjél magaddal, abban az állapotodban Istennek a beszéde megrázzon, és azt mondja, most van a kegyelem ideje, most van az üdvösség napja, ne hidd senki másnak! Csak Isten szellemének, aki azt mondja, adtam neked a mát, adtam neked a mostat, ragad meg, mert Jézus Krisztus tegnap, ma és mindörökké ugyanaz az Isten, ugyanolyan erős Isten. Hát persze, milyen jó volt akkor, amikor a tanítványok vele jártak, meg tudták tapintani, ott volt mellettük, mindig tudunk mondani valamit, vagy milyen jó azoknak, akik fiatalok, most születnek, még nem tudják, mi van, de előttük az élet, persze nekik könnyű. Múltba mutogatunk, a jövőbe mutogatunk, és a jelenbe feszengünk, hogy hát ez lenne az a valami. Igen, ez az. Azért, mert nem a körülmények Istenét jöttünk imádni. És nem arról van szó, hogy milyenek a körülmények. A körülmények ilyenek és olyanok. A körülmények folyamatosan változóak. A mai ember pedig imádja a körülményeit. Jaj, ha csak egy kicsit jobb körülményem lenne, és már majdnem letérdel és elkezd könyörögni, hogy egy kicsit vastagabb lenne a pénztárcám, hogy egy kicsit jobb lenne a párkapcsolatom, vagy több lenne a párkapcsolatom, vagy ilyen lenne, vagy olyan lenne, milyen boldog is lennék. És ez a körülmény Istennek az imádata, amit Istennek a beszéde a mai napon is az ő szellemével meg akar a te életedbe teljes mértékben semmisíteni, hogy ő a körülmények felett levő Isten. Ő nem csak tegnap, hanem sok ezer éve, és az idők előtt is ő Isten volt. És ő idők után is Isten lesz. És most is az. Nem mondhatjuk azt, hogy de az én helyzetem olyan különleges. Szeretjük ezt hangoztatni, én is olyan különleges vagyok. Lehet, hogy negatív előjellel, de különleges vagyok. Istennek egy bonyolult feladatot adtam ebben a világban, hogy az én életemet megoldja, és úgy látszik, mintha nem nagyon tudná megoldani, és valahogy tetszelegünk ebben az állapotban. Persze sírunk, sajnáljuk is magunkat. Hát ez a most pont nem alkalmas. Annyiszor szoktuk mondani, pont most ez nekem nem alkalmas az életemben, majd máskor. Istennél nincs ilyen. Ha ő eljön és meglátogat, te nem mondhatod azt, most nem alkalmas, mert nem tudod, hogy mikor jön még, és mikor mondja még, hogy most van a kegyelemnek az ideje, most van az üdvösség napja, mert őt nem rángathatjuk be a holnapba, és majd akkor, és majd akkor, amikor nekem tetszeni fog. De milyen csodálatos, hogy ő így jön, kezdeményez felénk, és azt mondja, ma van az üdvösség napja, te meg akarod ragadni? Ma van a kegyelemnek az ideje. Te ki akarsz jönni abból az állapotból, amiben vagy? Befejezted már a mutogatást, hogy ezért van, meg azért van, meg ő ilyen, meg ha másabb lenne a helyzet, meg ha ez az ország is ugye kicsit más lenne, nagyobb lenne a jólét, akkor én is sokkal boldogabban tudnék itt ugrálni, de engem várnak a számlák, meg a kisgyerekek otthon, meg egyéb más problémák, meg a zsémbes házastársam. Ha ne lennének ilyen fura körülmények, akkor mindjárt más lenne, és nem tehetjük ezt. Nem akarok erről sokat elidőzni, hanem egyszerűen ellene akarok ennek menni, hogy a mai ember mennyire oda van a jólétér, és azt mondja, ha nekem lenne valami más életkörülményem, én olyan boldog lennék, és kinézzük azt, hogy mi az, amit megkívánhatok a másiknak az életéből, ami nekem pont nincs, és elkezdek sóvárogni utána. Miért? Mert üresség van egyébként bennem. Isten szelleme nem lakik bennem, és nem vagyok elfoglalva azzal, hogy őt dicsérjem azért, mert életet adott, azért, mert megváltott, azért, mert szeret engem, azért, mert életcélt adott nekem. Egyszer el vagyok foglalva, akkor nekem nincs időm ilyenekkel méricskélni a fizikai dolgokat, hogyha egyszerűen van az, amit Isten adott. Ha van élelmed, van ruházatod, megvan az, ami a létszükségleted, legyél hálás.
Legyél hálás, és tekints a kicsit tovább, tekints a kicsit előrébb, mint ahogy a mai ember tekint, és megnézze a nagyobb házat, meg a nagyobb autót, meg a hú, de nagy hírnevet, és akkor majd megmutatjuk, hogy kik leszünk. És teljes mértékben az egóra próbálja a mai ember felépíteni a boldogságát, és amikor az egő begorcsöl, meg nincs kedve, meg csalódik, meg elcsügged, meg reménytelenné válik, akkor romokból kell összeszedni az embereket, hogy egy kicsit jó lenne már egy kis életkedv. De miért? Azért, mert az az Isten, akit éppen imádott, a körülmény Istene, a jólét Istene, most nem úgy cselekedett, ahogy ő szerette volna. És kívánom teljes szívemből, hogy ezektől a kisistenektől, démonoktól, erőktől, vonzalmaktól teljes mértékben forduljunk el. Határozottan nem tőled várom a boldogságomat. Tudom, hogy Isten megadja nekem azt, amire szükségem van. Te nekem nem kell lesz. Örülök, hogyha vannak jó dolgok. Hálaadással fogom megenni, hálaadással fogom felöltözni, hálaadással fogom elfogadni, hogyha vannak jó dolgok, fizikai dolgok és jólétek, de ez nem határozza meg az életemet. Mert ha igen, akkor én minden embernél nyomorultabb vagyok, hogyha számomra ez az, ami lüktetést és boldogságot ad az életembe. Ehhez kell aztán a képmutatás, mikor ez nem tölt be igazán életerővel és életcéllal, ez, hogy ez is megvan, az is megvan, de már meguntam, és megint láttam, hogy valakinek többje van, meg nagyobbja van, és egyszerűen nem vagyok boldog, és fel kell tegyek egy álarcot, és meg kell játszom magam, hogy hű, de boldog vagyok, hiszen nézd, mi mindenem van nekem, és hova eljutottam, és mennyi ember szeret engem, szeret, de hogy szeret, csak esetleg áhítozik arra, ami nekem van. És Isten valami másra hívott el. Igazi közösségre, igazi szeretetre hívott el. És azt mondja, hogy neked akarom adni a mai napon a kegyelmet, és akarom adni a mai napon a szabadságot, a szabadulást, hogy te is ezt képviseled majd az emberek előtt. Ne azt képviseled, amit eddig, hogy panaszkodsz, hogy jaj, ha más lenne, vagy törtetsz, hogy na legyen más akkor, és önerőből próbálod megtenni azt, ami eddig nem sikerült, most jobban összeszedem magam, kipihenem magam a nyáron, aztán ősztől megmutatom. Isten máshova hív, teljesen máshova hív. Hangsúlyozza nekünk a mát, hangsúlyozza nekünk a mostot. Vigyázz, hogy használod a mádat. Vigyázz, mit csinálsz a mostoddal, amiből úgy gondolod, és én is úgy gondolom pillanatnyilag, hogy ebből aztán van elég. Minden nap felkelünk, aztán megint ma van, megint most van, jó van, akkor majd lesz következő ma és következő most. És nem biztos, hogy így van. És most, amikor Isten azt mondja, ezt az időt konkrétan, ezt a pillanatot arra tettem félre, hogy a kegyelem ideje legyen a számodra, hogy az üdvösségnek az ideje legyen a számodra, és te ezt hitáltal át tudod venni. Én emlékszem arra az időre, amikor én berzenkedtem, hogy na most ahányszor olvasom a Bibliába, hogy ma van a kegyelem ideje, akkor annyiszor van? Hát ha hittel olvastam volna, igen, annyiszor. Szükségem lett volna annyiszor? Nagyon, nagyon. De próbáltam én is okoskodni, hogy most ez az időzítés lehet, hogy nem pont jó, és nem is biztos, hogy nekem szól, és engedtem az ellenségnek, a kifogásoknak, és ezeknek a dolgoknak, a csüggedésnek, hogy pont neked mondaná Isten, pont téged választana ki, hogy megajándékozzon csak úgy a kegyelmével, mert tudjátok, a kegyelmet nem lehet kiérdemelni, és ez zavar bennünket. Nem tehetek semmit érte? Nem, nem tehetsz. Megalázkodva elfogadhatod. Hát ez az, amit nem szeretek. Minden más megtennék, csak ne kelljen megalázkodnom. És Isten kéri, hogy fogadd el, nézz a keresztre, lásd meg, hogy mi történt ott, hogy szeretett téged, és hogy szeret téged, mert nem bánta meg, nem vonta vissza azt az áldozatot, és most újra, vagy most először ragadd meg ezt a kegyelmet, fogadd el ezt a kegyelmet. Légy olyan alázatos, hogy azt mondjad, szükségem van az üdvösségre, szorult helyzetben vagyok, Istenem. Nem akarok visszaélni ezzel, hogy mindig, amikor beszorulok valahova, akkor jaj, Uram, segíts. Nem, de igazság szerint minden pillanatban szükségem van rád. Minden pillanatban az élet fejedelmének az erői vesznek körül minket, akár tudjuk, akár nem, és próbálnak elgáncsolni. De Isten szelleme ott van velünk, és szól hozzánk. Például ezt mondja, hogy ne félj, ne félj. De azt is mondja, ne légy büszke. Ne légy büszke azért, mert most állsz, és most jó dolgod van. Vigyázz, nehogy elessél. Ilyeneket mond, ilyen egyszerűeket mond, és várja tőlünk, hogy erre reagáljunk. Várja tőlünk, hogy elfogadjuk és örüljünk. Köszönöm, Uram, hogy tanácsolsz. Köszönöm, hogy szólsz hozzám. Ott a szívem, én érzem, hogy most kicsit túlkapásom volt. Nem így kellett volna.
ellenálló vagyok, vagy hőzöngök, vagy éppen most olyan csüggedő kedvemben vagyok, hogy nem akarok meg se szólalni, nem akarok harcolni, nem akarok semmit tenni. És a harccal kapcsolatosan annyit szeretnék mondani, hogy olyan érdekes az ember, hogy nem akar harcolni. Mindig arra vágyik, hogy mikor lesz már nyugalom, mikor lesz már végre az, hogy hátradőlhetek, nem kell csináljak semmit. Kész vagyok ezért tenni is most, hamar valamit mondjátok, hogy mit tegyek, hogy utána aztán bevonulhassak a nyugalmamba. És Isten is akarja ezt, hogy eljöjjön a nyugalomnak az ideje, hogy eljön a vele való békességünknek a teljes megnyugvása, hogy majd bemegyünk vele egy olyan helyre, egy olyan állapotba, hogy ezt ígérte. Ezért akarja, hogy megemlékezzünk erről, hogy van ilyen. De az Édentől keletre nincs ilyen. A mennytől távol nincs ilyen. És az ellenség elhitet, meg tudsz te nyugodni, meg tudsz te pihenni, nem kell ehhez senki, főleg nem Isten, hanem te csak szépen csendesedjél el, vonulj ki, lazuljál, menj a spába, nem tudom, menj Balatonnak az elég gázhely, de jobb helyekre is, és ott aztán, hogy fogsz tudni te megpihenni és megnyugodni. És Isten szelleme mondja, nincs ilyen, hogy rajtam kívül keresheted, próbálkozhatsz, de nem fogod ezt megtalálni. És igazi békességet akarok neked adni, és igazi nyugalmat akarok neked adni. És mégis Istennek a neve az, hogy seregek ura és királya. Ő a harcos Isten, és minden nap harcra hív. És mi nem szeretjük ezt, de ő akkor is harcra hív. Mert azt mondja, figyeld meg a szervezetedet. Ha nem harcol a szervezeted, ha csak egy nap azt mondja, hogy nekem ebből elegem van, és kiveszi a szabadságot, nyugdíjba megy, akkor mi lesz veled? Milyen betegségek, milyen korokozók egyből felnövekednek benned, és már is rohanunk, ugye, hogy a sürgősségi vagy a kórházba, mert a szervezet most kivette a szabadot. És mi azt gondoljuk, hogy persze ez a fizikai életben így van, de mi ezt szellemileg, lelkileg nem akarjuk felvállalni. Nézzünk meg egy sportolót, hogyha ő akar eredményeket, akkor ő megfeszíti a testét, komoly döntéseket hoz, és harcos mindennapok vannak. Saját magát küzdi le, nem kell se szócsatába menjen senkivel, még az edzőjével se, hogy ezt nem így kell, mert úgy kell. Egyszerűen saját magát reggel korán fel kell csinálja, kell nyomja, és nem tetszik, fáradt vagyok, fú, de ennék valamit, jó, azt nem ehetek. És így végig harcolja a napot ahhoz, hogy eredményt érjen el, hogy magát a sportot tudja űzni komolyabb szinten. Persze, hogy ezt csinálja. És mi nyafoghatunk, mi hátradőlhetünk, jaj, de így érzem magam meg, jaj, de úgy nem tetszik ez meg, jaj, ilyen meg, ő olyan meg. És engedjük, hogy ezek, ahogy ezeket tesszük, a lelkünket visszafertőzzék. Nem elég, hogy bennünk vannak, kimondjuk és visszanyeljük. És lenyomnak ezek, és nem akarunk harcolni. És Isten pedig azt mondja, ma van, vigyázz, mert ma van az üdvösségnek a napja, ma van a kegyelemnek az ideje, harcoljál. Állj ellen a gonosz gondolatoknak, és engedj Isten szellemének, és engedj ennek a beszédnek, ami tőlem származik, és hálás vagyok ezért, hogy Isten olyan türelemmel teszi ezt, és újra feleleveníti a számunkra, hogy íme itt van a kegyelemnek az ideje, ne élj vissza vele, íme itt van az üdvösségnek az órája, ne rúgjál bele. Ne okoskodjál, hogy majd jön még, vagy ha nem, ez amúgy se nagyon értékes. Nézd fel a keresztre, és miközben látod a vérző Krisztust, aki érted meghalt, és az óemberedet magával együtt felfeszítette oda a keresztfára, oda mondjad, a szemébe mondjad azt, hogy számomra ez nem értékes, számomra ez nem fontos, nekem ez nem kell, ha ezt meg tudod tenni, de kívánom, hogy ne ezt a döntést hozzad, és ne ezt a döntést hozzam, hanem örüljünk a mának, akkor is, hogyha nehézségek vannak. Lehet, hogy vannak fájdalmak, lehet, hogy vannak problémák. Ne kelljen mutogassunk arra, hogy és aki a kórházban van most, és aki most egy műtét után van, és aki most pont rákkal küszködik, jaj, akkor hálás vagyok, ó, én hálás vagyok. Ne kelljen ilyen típusú nyomást helyezzen ránk Isten vagy ember, ahhoz, hogy őszinte hála, őszinte öröm és szeretet törjön fel bennünk azért, hogy Isten még a mai napon is mondja ezt számunkra. Én ugyanaz az Isten vagyok. Ma is ugyanaz az Isten vagyok. A kérdés az, hogy te hogy fogadod az ő beszédét. Milyen hittel? Nagyobb hittel fogadod, mint egy hónappal ezelőtt? Mert akkor nagyobb hatással lesz rád.
Nagyobb bizalom van a szívedbe, hogy Isten igéje meg tud fogadni a szívedbe, és ki tud hajtani, és nagyjá tud lenni az életedbe? Akkor úgy lesz. Te döntöd el, hogy milyen reménységgel, milyen bizalommal, milyen örömmel fogadod azt, amit Isten cselekszik. Én kívánom, hogy ne legyünk olyanok, mint milyen volt a zsidó nép. Az elkeseredéskor megkeményítették a szívüket. Mikor volt az elkeseredés? Hát elég sokszor. Nem csak egyszer-egyszer, hanem sokszor. Ez egy élet motivum volt náluk, egy visszatérő motivum, hogyha valami nem tetszett, vagy valamit nem így képzeltek el, akkor hamar bekeseredtek, és megkeményedtek, és ellenálltak, és azt mondták, na jó, akkor nekünk ebből nem kell. Köszönjük ezt a szabadságot, amiben nincs az a jólét, ami volt a rabság idején. Az egy dolog, hogy láncra voltunk verve, meg voltunk alázva, de volt mit zabáljunk. Eldöntheted, hogy te milyen típusú ember vagy. Neked mi az igazi érték? Az, hogy szabad lehetsz? Inkább egyek zsíros kenyeret, ami nem egészséges. Inkább egyek valami nagyon egyszerűt, vajas kenyeret lehetőleg, teljes kiöllésűt, vagy bármit. Lehet, hogy nem tudok húst hússal enni, és nem is kell. Lehet, hogy nem az van, ami régen volt, hogy kinyitom a hűtőt, és kiborul minden belőle. Lehet, hogy egy más típusú életvitelt kell folytassak, de szabad lehetek, méltóságom lehet, mert Isten felruházott, mert ő megszabadított, és egy más életre hívott el, amikor oda tudok figyelni másokra, mások szenvedésére, fájdalmára, örömére, osztozni tudok az örömükbe, sokkal gazdagabb vagyok, sokkal többet sírok, és sokkal többet nevetek. Sokkal boldogabb vagyok, és megjárom lehet a mélységeket is, amikor látom, hogy másnak fáj, de tudom, hova menjek. Tudom, hogy mit csináljak. Tudom, hogy a térdeimen mit kell mondanom ahhoz, hogy közben járjak valakiért. És az egy dinamikus élet. Az egy élettől duzzadó élet. Az Isten szívének a dobbanására dobbanó élet. És ezt a pulzust akarja neked is adni Isten. Hogy ne a saját dinamizmusodra és tempódra éljed az életedet, mit tegyek, mit csináljak, hogy nekem jó legyen, csak is nekem, hanem hogy ma, amikor megragadtad a kegyelmet, ma, amikor átvetted az üdvösséget, ma, amikor Isten felszabadított téged, megbocsátotta a bűneidet, akkor ezzel a szabadsággal, ezzel az örömmel menjél is másokhoz is, egy mosolyjal, egy jó szóval, egy közeledéssel, képviseljed azt, nem csak elmegyek melletted, na hello, hogy vagy, ez a kapcsolat, hanem közösség. Isten közösségre hívott el, szeretetre hívott el, hogy ugyanolyanok legyünk, mint amilyen ő. És ő kegyelemből adja ezt nekünk, nem érdemből. És kívánom, hogy a mai napon meg tudjuk ezt ragadni, valóban a magunkévá tudjuk tenni. Ne keményítsük meg a szívünket, mint elkeseredéskor, azt tudjuk mondani, nincs elkeseredésnek az ideje egyáltalán. Mert ez a körülmény nekem nem tetszik, és ezt a körülményt nem fogom imádni. És ennek a körülménynek nem adok hatalmat az életem felett, hogy a keserűségével elárasszon. És van egy mondat, ami úgy átjárta a szívemet. Ha egyedül hordozod a szenvedéseidet, akkor keserűvé válsz. De nem kell egyedül hordoznod. És ez felelősség, döntés kérdése. Én azt döntöm, hogy egyedül viszem. Hát nagyon sajnálom, sok sikert, nem fogsz messze menni, megkeseredett ember leszel, ha nem engeded, hogy segítsenek, hogy hordozzák. És ember nem tudja hordozni úgy, lehet el tud mondani egy imát, lehet tud bátorítani egy jó szóval, de csak terelni tud, hogy Isten hordozta a fájdalmaidat. Hordozta a keserűségedet. Ő a fájdalmak férfia, ő a betegségnek az ismerője. Őt kínozták meg azért, hogy mi a mai napon felszabadultan tudjuk élni. Ha mégis szenvedések alatt, keserűségek alatt nyögök, az az én döntésem, az az én szenvedésem, és az egy rossz felelősséghordozás. Isten azt kéri, hogy add át. Hogy az énekben volt a legelején, hogy a terheinket csodává tudja átformálni. Hogyan teszi ezt? Úgy, hogy azok a könnyek, amiket fájdalmadban könnyeztél, amikor Isten megbocsátott, vagy Isten felemelt abból a nehéz állapotodból, az egy újongó örömre késztet, és a teher csodává válik. És azt már el tudod mondani másnak is bátorításként, felemelésként.
Én is voltam fájdalomban, voltam megkínozva, voltam gyötörve, de Isten szelleme kiemelt ebből, bátorítlak téged is, engedj Isten szellemének. Ma van a kegyelemnek az ideje, ma van az üdvösségnek a napja, ragad meg Istennek a jobbját, azt az átszegzett kezet, amit érted, átszegeztek, azt a véres kezet, amin az a drága vér, abban a pillanatban megtisztít téged minden szennytől, elveszi a fájdalmadat, elveszi a gyötrelmedet, megszabadít, és egy örömteli emberé tesz. Legyetek áldottak. Amen.